Hát ugye eltelt azóta 10 év, mióta először felhúzottam a válogatott meccs, és az első mérkőzésemen átestem. Hát nem nagyon lehet szerintem párhuzamokat vonni, ugye, hogy jött egy 7. szövetségkapitány, kezdel alatt dolgozom most, és hát azért közben mindig cserélődött a gárda. Volt időszak, mikor a mag szinte adott volt, de azért most már, ahogy te is említetted az előbb, az idősebbekhez tartozom, nagyon sok fiatal van, úgyhogy sok változás történt ebben a 10 évben, de hát azért még mindig vannak a játékosok, akik ugyanígy itt vannak a keretben velem együtt. Hát igen, sajnálatos módon pont a román mérkőzés előtt történt ez a térsérülés, amivel azért közel 3 hónapot kihagytam. Ugye előtte volt ez a húzavonám is, a klubáltás, hazatérés, stb. Volt egy olyan időszakom, ami nem a legjobban sikerült. Viszont ebben a szezonban teljesen máshogy zajlik szerencsére minden. Mondhatom, hogy mind fizikálisan, mind fejben nagyon frissnek érzem magam, és mindig azon vagyok tényleg, hogy a legjobbat hozzam ki magamból. És szerencsére a klubcsapatomban is ez elég jól működik. Egy olyan csapatban szerepelek hétről hétre, amely csapat tele van önbizalommal, sikeresen veszi az akadályokat hétről hétre. Úgyhogy remélem, hogy a többi csapattársammal együtt ezt át tudjuk menteni, de a válogatottba is. Ugye tényleg egy nagyon fontos mérkőzések előtt állunk. Megállt, megfogod, és tovább mész. Minden csoport elején egy labdája. Igen, és meglepő módon, ahogy én is éreztem akkor, és nagyon sokan ugyanúgy érzik még a klubban dolgozó emberek közül is, hogy tényleg egy ember hogy megváltoztathat egy pályafutást, és hogy megtörhet egy ottani karriert. Én a mai napig azt mondom, hogy egy személy volt az akkori edző, aki nagyon sokat hozzátett ahhoz, hogy én onnan elkerüljek. Ugye ez benne van a labdarúgásban, hogy mások az elképzelések egy edzőnek, máshogy állítja össze a csapatot, meg vannak a saját emberei. Én mai napig inkább az emberi oldal, amivel nem tudok azonosulni, ahogy ő eljárt. Tényleg egyszer nem jött oda hozzám, hogy mit kellene máshogy csinálnom, ha mitben változtatok, akkor talán esélyem van arra, hogy bekörüljek a csapatba, vagy tisztán odaállni elém, és azt mondani, hogy figyelj, te bármi történik, te nem fogsz játszani. Ezt hiányoltam, de most már előtt ez a múlt. Most már előre tekintek, tényleg újra élvezem a futballt. Az előbb is ugye beszéltünk arra, hogy a kor szerint, hogy 31 éves vagyok, abszolút nem érzem magam öregnek. Nagyon jó állapotban érzem magam fizikálisan, ugye ilyenkor már a legfontosabb. Úgyhogy tényleg az időszak elmúlt, most már csak is előre. Hát ami nagyon jól esett az, hogy rendkívül sokan azt mondták, hogy nagyon szívesen látnának még a csapatba, hogy nagyon nagy szükség lenne rám. És hát mondhatom, hogy tényleg ez a múlt hét vasárnap volt, és én nem gondoltam volna, hogy ilyen nagy szeretet vár majd ott rám, és ilyen fogadtatásban lesz részem. Tudtam, hogy azért 8-et ott játszottam, azért, hogy szerettek a szurkolók, és szinte minden meccset végigjátszottam. Azért 8 év alatt, ezt mindenképpen úgy gondolom, az nagy dolognak könyvelem el, de hogy ilyen szeretetet is ilyen közeg vegyen körül, ezért ez nagyon megható volt számomra is, és az is tényleg, hogy a mai napig még úgy gondolnak nem, hogy még mindig elférnék ott a csapatban. Ugye azért is jöttem vissza, két dolog miatt jöttem vissza, ugye 4 hónapra jöttem össze kölcsönbe, de megtapasztaltam, hogy Fejváron milyen körülmények vannak. Ez számomra nagyon vonzó volt. A másik dolog pedig az volt, hogy lassan elkezdtem felépíteni a futball utáni életet. Szerintem eljött az idő az én életembe is, amikor ezt párhuzamosan kell kezelni ezt a dolgot, hogy akár ha a futball mellett maradok, vagy akár ha másfelé megy az utam az életben, hogy időben el kell kezdeni, hogy legyen egy átmenet a futball utáni életben. Ezt most próbálom párhuzamosan vinni, szerencsére eddig ez jól működik, és pozitív megerősítések jönnek mind a két oldalról, úgyhogy bízom benne,
hogy ez így megy tovább. A tanulmányaimat befejeztem, ugye mikor én nagyon nagy hibát elkövettem, és egy nagyon nagy hiba pont volt az életemben, ugye, hogy amikor felkerültem az első csapathoz, korábban jó tanulóként voltam számon tartva, utána kicsit az iskola rovására ment, és ugye az érettségi is háttérbe szorult. Most ez, hogy hazajöttem, első évben azt szerettem, hogy ez meglegyen, ez megtörtént. Most pedig ugye már főiskolára járok, úgyhogy sportszervezői szakra. Úgyhogy jelenben szeretnék a sport környékén maradni, de mellette már elindítottam az idén egy vállalkozást is, ami most van indulóba, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy tudok majd megállni az élet más területén is. Hát először is nagyon örülök, hogy a Palit kinevezték. Talán azért is, mert én nagyon fontosnak tartom azt, hogy egyre több olyan játékost, régi játékost bevonni a futballunkba, akik kint elértek valamit, kint letettek valamit az asztalra, és azt a szemléletet, amit ott megtapasztaltak azt a profi világban, azt átmenteni a labdarúgásunkra. Én azt mondom, hogy nem szégyen tanulni, nem szégyen előrelépni, sőt mindig is tanulni kell. Ha valaki úgy gondolja, hogy már mindent tud a futballról, az már szerintem régen rossz. Én így játszottam itt a Palival korábban, tudom, hogy milyen a mentalitása. Most ebből a pár edzésből az is lejött, hogy ez edzőként is abszolút jellemzi őt. Én úgy gondolom, nagyon fontos ilyenkor az, hogy tényleg a csapatot is összerázza, így nem csak a pályán kívül. Szerintem ezen a téren is nagyon komoly lépéseket tesz. Úgyhogy nekem eddig nagyon pozitív ez az eltöltött pár nap. Úgyhogy remélem, hogy ez tovább folytatódik a héten is, úgy tud neki vágni Romániának, hogy egy egységes csapatként, és tényleg olyan motiváltan, hogy egy ilyen mérkőzésnek neki kell vágni. Hát én úgy gondolom, hogy tisztában vannak a játékosok azokkal a játékrendszerekkel. Tényleg a mai futballban 2-3 játékrendszer, ami rendszeresen váltakozik, ezzel azért minden játékos tisztában van. Itt tényleg én azt mondom, a válogatott nem mindig az a legfontosabb, hogy különböző helyekről érkezünk, különböző fizikai állapotokban. Ugye ezt nagyjából a hét folyamán egy szintre emelni, plusz tényleg itt egy kicsit átállítani az agyakat, ha esetleg valaki nem ugyanabban a játékrendszerben játszik, de persze mondom ismeri, hogy ennek megfeleljen. És hogy az előbb említettem, hogy ez a idő alatt a legnehezebb, hogy egy csapat formálódjon itt, és talán azt mondom, az igazán nagy edzőket az különbözteti meg a másiktól, hogy ezekben nagyon erősek, hogy a pedagógiai szempontokra is nagyon komoly hangsúlyt fektetnek. Én azt mondom, hogy válogatott nem, nagyon keveset találkozik a csapat, ez rendkívül fontos, de pont, hogy az előbb említettem, ezt úgy látom, hogy ez nagyon jól működik, hogy itt találnak egymásra a fiatalok, idősek, nincsenek ellentétek, úgyhogy ezért vagyok elég bizakodó. Engem abszolút motivál az, hogyha a teltház előtt tudok futballozni, persze az külön motiváció, hogyha ez ugye, lásd az északéreken, a hazai pályán történik meg. Szerencsére mindig olyan csapatban játszottam, ahol azért mindig volt teher, mindig volt nyomás. Én szeretem az ilyen helyzeteket, és azt mondom, hogy ilyen mérkőzések miatt mi lesz a hétvégi érdemes futballistának lenni. Mindenki tudja, hogy ez mekkora nagy ellentét a két ország között, és hogy milyen hangulat vár ránk. Ilyen hangulatban azt mondom, hogy jó eredményt elérni, annál szebb dolog nincs egy futballista életében. Úgyhogy, de én úgy érzem, hogy a válogatásnál azért szempontjából ez is szerepet játszott, hogy olyan játékosok kerültek a keretbe, akik ezzel a feladattal meg tudnak birkózni. Hát egy pár meccset azért játszottunk, de hát a válogatottnál azért ez tényleg cserélődnek a játékosok, eltiltások, sérülések, tényleg a formahanyatlások véget. De én, ahogy emlékszem, amikor együtt játszottunk, azért meg itt az edzésekből is látva azért elég sokat vagyunk most együtt, nem volt különösebb probléma. Persze, hogy mondtad, a védelem mindig az a legfontos, hogy annál lesz minden stabilabb, minél többet játszik együtt egy hátsó alakzat.
ez mondom, vállalatotnál azért ez sokszor nehezen kivitelezhető. Itt is nekünk ez a kevés nap van arra rendelkezésünkre, hogy akár fél szavakból is majd megjegyítsük egymást a pályán. Igen, hát egy pár héttel ezelőtt történt egy megkeresés a szurkolók részéről, hogy milyen sokan kijönnének Bukarestbe, és nagyon örülök neki, hogyha ebben mi is partnerek lennénk, hogy nem az utazást és nem a szállást, hanem a jegyeknek a kifizetésében segítenénk nekik. Ők nem azt várták el, hogy pénzt adjuk nekik erre, hanem nagyon korrekt módon, hogy a jegyekre van nekik szükségük. Úgyhogy beszélve utána a többiekkel, mindenki úgy állt, nagyon pozitívan állt hozzá, és egyből szinte igent mondott, mivel nagyon nagy szükségünk lesz a szurkolók bózítására, az, hogy tényleg a sportszerűen biztatják majd a csapatot, az rendkívül fontos számunkra, és azért kihangsúlyozom a sportszerű szurkolást, mert tavaly történt pont egy olyan, hogy sajnos pont a románok ellen zárt kapus mérkőzést kellett játszani, de én bízom abban, hogy ennyi nagyon sok relatív a stadionhoz képest sok néző ott lesz, és ugyanúgy hallani fogjuk az ő hangot is, és tényleg a sportszerű keretek között.